Epiket! Gyerekek, cicák, kutyák, egyebek. Ötletek apák napjára. Ehhez az ajándékhoz apát rá kell venni, hogy körberajzolhassuk a két tenyerét. Ezután rákerül a gyerekek tenyérlenyomata, ebben az esetben két gyereké. A képkeret kartonpapírból készült, és tetszés szerint ki is lehet díszíteni. Ezt a keretet a kisfiú kétoldalú ragasztó segítségével, kreppapírgolyókkal díszítették ki. Ehhez az ajándékhoz egy olyan fotóra van szükség, ahol a kisgyerek belebújik apa cipőjébe. Egy A4-es papíron körberajzoljuk apa cipőjét, abba kerül a kisgyerek talplenyomata. A választott verset itt a nagytestvér írta meg, de ki is nyomtathatjuk, vagy megírhatjuk mi magunk is. A képkeret itt is kartonpapírból készült, amit tetszés szerint díszíteni is lehet, de maradhat simán. Tápszeres dobozból is aranyos ajándékot lehet készíteni. Tetszőleges színű papírral be kell vonni, majd ráragasztani az apáról és a gyermekéről készült kinyomtatott képet. Ezeket a tároló dobozokat szintén egyszerű elkészíteni. Tetszőleges méretű kartondobozt színes papírral vagy textillel be kell vonni. Ezt követően megfelelő méretűre vágott papírhengereket kell belehelyezni. A bal oldalihoz papírtörlő gurigákat, a jobb oldalihoz WC papír gurigákat használtak fel a gyerekek. A kavicsokon a kis szívecskék új festéssel, a kiegészítők pedig alkoholos filccel készültek. Munkáskesztyűre sok apukának szüksége van, tökéletes ajándék lehet a kisgyerek tenyérlenyomatával. A saját kézzel díszített bögre szintén jó ajándék lehet apák napjára. Két figura új begylenyomattal készült, a szöveget és a díszítést alkoholos filccel készítette egy iskolás kislány. Papírtörlő gurigát feldarabolva kis ajándékdobozokat lehet készíteni, amibe el lehet rejteni apa kedvenc édességét. Ez is egy nagyon egyszerűen elkészíthető aranyos ajándék. A kislány egy bébi ételes üveget díszített ki üvegfestékkel, de alkoholos filccet is lehet használni. Kis cédulákra fel kell írni, hogy a családtagok miért szeretik apát. Ezután összehajtogatva belekerülnek az üvegbe. A lefedéshez a kislány kreppapírt és befőttes gumit használt. Ehhez az ajándékkártyához körbe kell rajzolni a kisgyerek mindkét tenyerét, majd közé ragasztani egy összehajtogatott papírlapot. Erre kell írni a tetszőleges szöveget. Ha tetszett a videó, ne felejtsd el lájkolni, és további hasznos tippekért iratkozz fel a csatornára! Sziasztok!